2012-ben került bevezetésre a mindennapos testnevelés, és 2017-re minden gyermeknek, minden osztályban kötelező a heti 5 testnevelés óra. A gyerekeknek kötelező, csak azóta nem javultak a feltételek. 2014 áprilisában bejelentettek 25 tan uszoda építését a kormány, és 26 torna termet. Akkor nagy örömmel raktak le alapköveket, szakadó esőben nagy híre volt a putnoki alapkőletételnek, és én azóta folyamatosan kérem ki az adatokat, hogy hogyan állunk a tanuszoda és tornaterem építéssel. 2017. szeptember 8-án az alábbi választ kaptam, hogy 13 tornatermet sikerült már felépíteni és átadni. 7 darab tornaterem elvileg elkészült, de valami oknál fogva a gyerekek még mindig nem vehették igénybe szeptemberbe, 6 tornateremről nem tudunk. A 25 beígért tanuszodából, 2014-ben beígért tanuszodából sikerült egyetlen egyet felépíteni és átadni, ez a csengeri tanuszoda, és nem tudunk a 24 maradó tanúszodáról. Van a válaszokban többször leírták, hogy van, ahol még csak a tervezési szakaszban járnak. Államtitkár úr, mi kell még, hogy megépüljenek ezek a tornatermek? Persze azóta bejelentették a következő 25 tanúszodát és tornatermet, és szeretnék egy kérdésre választ kapni. Mondjuk a kabai tornateremmel kapcsolatban. Felépült. Igaz, egy éves csúszással épült fel a tornaterem. Miért nem vehették igénybe szeptember 1-től a gyerekek? Készen van, gyönyörűen áll, és a gyerekek nem tornázhatnak benne. Mi kell még, hány évnek kell még eltelnie, hogy felépüljenek, és utána a gyerekek tornázhassanak benne? Várom választ az államtitkár úr. Köszönöm szépen, képviselőasszony, tisztelt országgyűlés, megadom a szót Fónagy János államtitkár úrnak. Parancsoljon, államtitkár úr. Tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőasszony, nagy örömmel válaszolok család szeretettől átitatott hangon előadott kérdésére. Különös tekintettel arra, hogy tudjuk, bár önök nem szeretik a jó memóriát, de tudjuk, hogy annak idején önök nemhogy nem sokat nem tettek a családokért, hanem kifejezetten a családok érdekei ellen tevékenykedtek. A kabán egyébként ősszel tornázni fognak a gyerekek. Ami szíveskedjen a naptárt megnézni, hogy az őszi hónapok mikorra esnek, akkor. Tisztelt képviselő, hogy ön következetesen érdeklődik a tornatermek és tanúszodák építése iránt, az egy nagyon jó dolog, ez a dolguk, dicséretes dolog, és egyébként támogatja azon törekvéseinket, hogy ezek minél előbb megvalósuljanak. 2010 előtt folyamatosak voltak az iskolabezárások, most a tornatermeket és az uszodákat építjük, de ez önnek nincs kedvére. Csak a számokat, ha megengedi, mert kérdezett, 15 településen tanteremfejlesztés, 4 iskola a tanévkezdésre, 13 településen tornaterem, Csengerbe új tanuszoda, tehát bármennyire is fájdalmas önöknek a nemzeti köznevelési infrastruktúra rendszere folyamatosan és épül. Tudom, hogy a saját közé annak idei kormányzati tevékenységükkel ez szöges ellentétbe áll. Nehéz önnek erre saját magának is és válaszóinak is igazat adni, de mint ahogy ön is mondta, a tények azok tények, márpedig ezek a létesítmények épülnek és sorba kerülnek átadásra. Intézkedni fogok, hogy önt ezekre az átadásokra meghívják. Köszönöm a lehetőséget, elnök úr.